Szevasztok srácok, mindenkit üdvözlök ezen a keddi random streamen, ahol nem más fogunk csinálni, mint a Hogwarts Legacy-vel folytatjuk tovább a kalandozásunkat. Az előző stream végén elkezdtem ilyen apróbb, cseprőbb dolgokat megcsinálni, miszerint ilyen mellékküldetéseket, meg Merlin trial-öket csináltam, meg ilyenek, meg felfedezgettem. Ezt a fajta ütemet próbálnám tartani ebben a streamben is, egy picit kalandozgatunk, megnézünk egy-két főmission, de egyébként csak úgy lazán picit tovább haladunk. Egyébként a játék bemutatójával egészen jól haladok, még a játékhoz egyébként le kellene rögzíteni néhány felvételt, de ezzel nem lesz probléma, ez már a legkisebb probléma, a scriptnál készen áll, úgyhogy lényegében csak fel kell már készíteni a videót, aztán publikussá tenni. Na de, úgyis azért jöttünk ide most mindannyian, hogy játszunk. Úgyhogy én most be is nyomtam itt a dolgot. Iszonyatosan menő kabátunk van, még menőbb öltöny mellényünk, vagy mi ez? Aláöltözőnk, vagy akármi is legyen ez. Irgalmatlanul hangos nekem a játék. Úristen, majd beszakadt a dobhártyám. El kellene menni a Beast Class-be during the day. Ezekhez 8 perc még, amíg elkészül, akkor szerintem én amondó vagyok, hogy várjunk akkor egy kört. Itt nem lehet várni. Hol van a Beast Class? A Beast Class, az kérlek alásan itt van valahol kint, úgyhogy lehet, hogy akkor ide kéne jönni. Igen, és akkor oda ki kéne mennünk. Travel. Legalább ott meg tudom nézni, hogy mi van. Szia Zoltán, hello, hello. Azt mondja, hogy még akkor én szerintem annyit akarnék csinálni, hogy igen, akkor itt most nyomunk egy mapet, és akkor várunk egy picit, mert most nincs day. Vagy már az van. Várjál? Aha, már nappal van. Szia, Skandi. Az egy süni. Egy kacsasüni. Excellent work today. Na. Class dismissed. És most vele kell I dumcsiznunk. completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell Egy Sonic comes with a design. caveat. Ja, It should only be used when necessary. az a játék mennyire eltűnt az éterben. As you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand. Na lássuk. Indulunk. Hopp. Exploding tongue is highly volatile. Igen. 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 Oké. Okay. Bombarda. Well done. Now, let us put it into practice. Na nézzük meg akkor, hogy a bombardának hol lenne hely. Hát én azt mondom, hogy szerintem itt. Mert azt majd máskor is tudjuk használni. Try it on the pumpkins. Try it on the pumpkins. Bombarda! Excellent one. Mhm. Cast the spell just like that every time. Absorbed and in control. Egészen komoly. Mit javasol a játék? Mivel érdemes használni? Heavy damage on impact. Can destroy heavy obstacles and hit surrounding enemies. Tehát ez egy nagy robbantás, mint ahogy a neve is elmondja, bombardment. Na, ez a skillünk is most már rendelkezésre áll. Nézzünk csak akkor egy questet. Igen, Fire and Wise. Meet Puppy. Oké. Okay. 1420 méterre van, az viszont kicsit sok, úgyhogy már is nyomunk egy gyors utazást. Hál' Istennek van ott viszonylag egy közeli, vagy inkább ezt kéne. Aha, inkább nyomassuk ezt. Amíg megcsináljuk a főküldenést, addig meg úgyis a Room of Requirements-ben nőnek nekünk szépen a virágaink. Ez micsoda?
Jack Doe's Tomb. Nézzük meg, mi ez. Bombardálva robbantott Umbridge az 5. részben szükségszoba falát szedte le. Ó, de jó, hogy ilyenekre emlékszel egyébként, Zoltán, ez tök jó. Nekem ezek már egyáltalán nem maradtak meg, és ezt úgy szégyellem, pedig annyira szerettem a Harry Pottert mindig is. Hát nyilván, ha most a 15 évvel ezelőtti Wuzzabit megkérdeznénk, szerintem kenné vágná úgy, mint te. Kár, hogy ezekre én már így nem emlékszem. Na, várjunk. De hát ide minek jövök én most be? Ide fölösleges, itt már voltam. Tehát ide nem, menjünk innen ki. Ez nem, ezt már megcsináltuk. Ez egy küldetés volt, ezt fel is fedeztük, mindent meg is csináltunk, ez nem szükséges itt nekünk semmit csinálni. Azt hittem, ez egy mellékes dolog, de nem. Mondjuk elképesztően jól néz ki. Azért a mappen csak megnézem, hogy ír a map ehhez egyébként valamit. Mysterious Cavern. Ennyit. Hát akkor ez semmi extra. Oké. Okay. Menjünk Griffel. Fast the high wing! High wing! Go! De komoly. Na, vajon ki tudunk repülni úgy? Nem, beleakadunk a fába. Nézd. Lenne realitás a játékban, most lezuhannánk. De hál' Istennek nincs. Majd de király. És az elfeledett erdő lombjai között repülhetünk. Hát mi kell más egy Harry Potter fanatikusnak, mint ez? Komolyan, kell még más? Szerintem nem kell. Ennyiből mondjuk sokkal jobb a seprű, hogy a seprűvel baromi könnyen le lehet szállni, a hippogriff egy picit nehezebb eset, mert őt ugye gondozni kell abból a szempontból, hogy le kell rakni a földre, ugye nem lehet csak úgy leugrani róla, mint a seprűről. Illetve a seprűről sem lehet leugrani, nem le kell vele szállni a földhöz, de ha már a föld közelében vagy, akkor csak lepattansz róla. Hát igen, ez egy picit pepecselősebb. Azt mondja, hogy... hogy leszeded a villanyoszlopoddal a facsometéten meg két... Igen, ez nem a Need for Speed. Így van. Hál' Istennek, ez nem a Need for Speed. Tegyük hozzá. Jó, Wingardium Leviosára oda rakom. És akkor megpróbálunk egy ilyen akármit elfogni. Ja, de ez egy Toad. Ez egy Toad. Ilyenünk már van viszont. Akkor ezt nem fogjuk el. Akkor ezt hagyjuk a francba. Akkor viszont ezt itt meg lehetne csinálni. Itt van egy Hidden Magic. Ez micsoda? Oké. Na lássuk. Ott fölfelé is lehet menni, meg mindenfelé. Szégesd le. Itt valamit lehet csinálni. Mit? Enter. Jesus Christ. Be lehet ugrani és akkor átdob téged falakon. És még büfög is egyet. Na, itt az egyik. Ajaj. Ja, itt nem lehetett volna feljönni máshogy. Aha. Jó. Akkor nézzük ezt. Enter. Büff. Ott van a következő. Szipi-szupi, szuper. És kész is van. Szia, Exterium! Hogy vagy? Pam. Kész is vagyunk. Ennyi. Jó, tegyük fel a seprűt, mert az jóval egyszerűbb és játékos barátabb. Revelio.
Itt egy tomb. Ezt be kell lökni? Ja, csak be kell lökni. Oké. Bocsánat. Sikerült az orrfújásból átmennem a száraz köhögésbe. Különböző szinteket lép egyébként ez a fajta fertőzés, ami egyébként megy végig mindenkin, amit így hallottam. Legalábbis, ahogy így beszéltük munkahelyen is, hogy nagyjából kb. Így mindenki megy végig ez a történet. Nem tudom, hogy ti benne vagytok-e már a tüsszögésben és köhögésben. De nagyon-nagyon-nagyon nem jó. Mondom, általában egyébként évekig nem szoktam beteg lenni. Most sikerült kétszer is valamit elkapni. Pont amire kijöttem a taknyolásból, most bejöttem a köhögésbe. Ma én is játszottam elég sokat, nem még tetted le. Jól tetted, Exterion, egészségedre. Jól tetted. Hol jársz a főküldetésben? Esetleg végigvitted, vagy még messze vagy csak mellékeztél? Gondolom nem vitted még végig. Ezért úgy látom, te is bolha lépésekben haladsz. Második próba, akkor az ahol tegnap voltam én. Ott vagy most. Wait. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept Van egy szarvud. The name came up twice, but they never went into detail. Meg is lehet lovagolni? I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this csak be lehet fogni, mint állatot. Azt láttam én is, hogy hol lehet. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Egyébként ezeket a sötét mágiákat, srácok, hogy lehet megszerezni? Exterion, te nem tudod véletlenül? Tehát, hogy ezeket? Tehát az Imperiót, a Cruciót, meg az Avada Kedavrát, az hogy? Tehát, hogy az a fő működetésbe adja, vagy nekem valami melléküldetésre rá kellett volna feküdnöm? Sejted? Leírod, hogy mire gondolsz? Főküldetésből adja, vagy mellékből? Utólag jó. De nem akarok gramárnáci lenni. Mellékből. Na, meg. Majd ezt ugye megnézzük a guide-ba. Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? Szia, Botexus Gaming. We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is Értem, Exterion, köszi. Oké, majd megnézem. And those they work with. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Oh shit. Szegény. That's the third time I've seen a Dugbog behave that violently.
It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Hát nem mondod. Van valami a vízben. Tényleg? This is Akkor kacsázok egyet. What is it? not Még entirely egyet. sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we Revelio. could find out why. Wingardium Leviosa. Ja, investigate-elni kell. With them when they left. Mhm. Revelio. Pelt. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Amíg mentek el innen egyébként. Azért csak lootalok már egy darabot. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. Jól néznek ki a kardjaik a I should tell goblinoknak. Poppy about it. Ez tetszik. Anything interesting? Hát, fogjuk rá. Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. Na, I don't have a good Revelio. feeling about this. miért? How Jaj. do goblin and poacher interests align? Bocsi. Aha, tehát Stevent mondod, vagy hogy hívják. Várjál? Mert most csak megnézem. Nem is biztos, hogy Steven, hanem Sebastian. Szia, Angi papa. Hali, és nem. Angi papa, az volt a kérdés, lehet, hogy te már ezt tudod, hogy az Avada Kedavrát, a Cruciót, tehát hogy a sötét varázslatokat, azokat ugye mondta, most egyszerűen leírta. Te is így tudod? Igen, te is így tudod. Jó? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the Az land. In the Shadow questline-ok. Oké. Na akkor arra, ezután a main mission után kőkeményen rágyúrunk. Arresto momentum. Revelio. Kezdjünk el súnyolni, ott egy mókus. Stalker. Pont volt egy gameplay videó, ahol ugyanezt csinálta egyébként a srác. Így ugyanígy itt megfogdosta őket, arra emlékszem. De hogy láttál meg? Leomlott? Okay. Azért olyan sokat nem kellett megölni. What is going on here? Only one way to find Bekemét a out. hugrabug, azaz. Revelio. Revelio. Akkor össze kellene ezt rakni, gondolom. Szuper. Egy kis whoop-whoopi. Még van pár loot, azokat még gyorsan megszerzem. Nem jó. Nem. Nem. Level 27-es vagy. Na, az már komoly. Nagyon lassan jönnek az XP-k egyébként. What in Merlin's name? Are those
Lassan egy hete nem játszottál. Meguntad. Vagy van más dolgod? It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now. Ennyire gonoszak ezek, hogy még sárkányviadalokat is szerveznek. Given how crowded it is here, how could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fight. Más dolgok vannak előtérben, gondoltam. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Oké. Tehát akkor súnyulni kell. Ez elég egyértelműen. Most átadtottunk ratta a hölgy. What Victor was thinking, striking a bargain with him. Ott van a dragon küzdelem. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? They say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say. The trick is to tell us. Over here. Vajon ezt meglátták? Okay. Ne legyél előzetes. Az átkizúgtak és vannak érzéseink, biztos. Nem baj. Mi most itt megszüntetjük ezt az illegális sárkányviadalt. Na ennyit arról, hogy ne vegyenek észre egyébként. De mindegy, még most nem szűnt meg a küldetés, tehát szerencsére nem kell újra kezdenünk. De megpróbálok diszkrétebb maradni. Úgy látszik, hogy amikor két goblin beszélget, akkor az mesterséges intelligencia érzékeli, hogyha a mögötte lévőt leszedem. Azt hittem, hogy nem fogja, de szerencsére megcsinálták úgy a játékot, hogy azért ne legyen tök hülye az emmi. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? És kínoznak egy szegény sárkányt. They must have only just captured her. Arról meg egy sárkánybőr köntös van, de ez nem gond. Az nem fájt neki. Let's even her, shall we? Revelio. They've got a dragon egg. Pebble deals from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Revelio. Jó sok pénz. Egy gyümi. És egy level 1-es lock. Ding. Dragon egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Jó. Most pedig oda megyünk, és most szétcsapunk köztük. Kéne használni egyébként a növényeket. A Venomous Tentacle egyébként nagyon király tud lenni. Az tök jól köpködi őket. De először súnyuljunk. Nem vesznek észre szerencsére. És ez micsoda ott? Egy ranger. Ja, hogy ő ott van fent? Ja. Dang it, bitch! Viszlát?
Olyan szépen elkombózok, hogy ihaj. Nem azt akartam. Tessék, gyerünk növények, köpködjétek őket. Au. Hol van az animágus? Au. Dead. Ó, itt vagy. Öld meg. Dang. Bye bye. We don't have time. We need to free her now before more show up. Revelio. Jó, hát nyugi, hát csinálom. Tudod, hogy nagy pánikol vagy, nekem esik. Két színű, egy animágus. Ez jó volt. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Pedig nagyon jók a növények, nagyon szeretem őket. De nekem is néha ritkán, tehát néha előfordul, hogy harc után. Inkább úgy fogalmaznék, hogy ritkán jut eszembe harc közben. Elszabadult. Nyam. Következő. Megette. A sárkány úgy döntött, hogy ma felkel, és az erőszakot választja. Igen, ez benne volt abban a gameplay videóban, így van, ez az egész küldetés. Bye bye. This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. Hát ez valószínű, igen, hogy most aztán nem fognak minket szeretni. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Jó, húzzunk innen. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. The Defender of Dragons, okay. Tam tam ta tam. Na szóval, azt mondtátok, hogy quest. In the Shadow. Beszélgessünk Sebastiannal. Miért nem jelzi a quest őt egyébként?
I should find out what this is about. Great Hallban van bent. Quartz. Igen, és a Great Hall. Igen, köszönöm, Exterium. Oskolában van az ebédlőbe. Úgy. A menzán. Egyébként tök jó, hogy megcsinálták azt is, hogy este túgig vannak az asztalok, nappal meg üresek. Tehát, hogy erre a kis apróságra is azért figyeltek. Ezek azért nagyon fontos dolgok. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Ominis Gaunt egyébként, csak hogy tudjátok, Voldemortnak a rokona. Ezt ugye kiderítették. Voldemort anyja ugyanis névrokona ennek a srácnak, ergo Voldemort egyik családtagjával megy ez a történet. Nem Sebastian, hanem a vaksrác. Ominis. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Nem, engem érdekel. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Mondd el. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Jó, akkor most ebben a pillanatban ez a quest, ez lényegében ennyi, majd ő küld egy bagajpostát, és akkor majd látni fogjuk. Igen, The Lost Child. Meet Nazi. Professor Weasley assignment, Transformation. The field guide page in the Underground Harbor. Book. Jó, akkor most menjünk rá erre a küldetésre, de még előtte a mappen el kell mennünk a Room of Requirements-be megnézni, hogy állnak a növényeink. Így van, mert hogy az volt a cél most, hogy leszedünk párat. Ja, mert hogy olyan seedeket növesztünk, amivel ugye meg lehet csinálni a Merlin trial-okat. Hoppá! A Mallow Sweet. 26 van nálunk, az tán elég. Nothing to identify. For now at least. Pam. Jöhet még egy Félix. Ezt le lehet szedni. Meg ezt is. Ó, 6-ot is dobott. De király. Oké. Ide tudunk új állatot most kidobni szerintem. Ha minden igaz. Igen, ki tudjuk tenni a békucit. Meg ki tudjuk tenni ezt a dodómadarat. Ó, megvan a max, hogy mennyit lehet. Jó.
És akkor most ki kéne fésülgetni őket, meg ilyenek. Négyfélét lehet. Mert hogy azt hittem, hogy itt vannak a helyek még neki. Érted? Hogy ide még be lehet tenni egy csomót. Active Beast. Ja, értem, ugyanabból lehet több is, de négyféle lehet összesen. Aha, aha. Aha, aha, értem. Értem, igen. Igazad van. Munka, az nem kell, ez nem kell. Tegyük ki... Nem. Nem a Papszkáin kellene nekünk. Kellene a Griff. Meg kellene a Dodómadár. Így, tök jó. És többet most már nem lehet, így van. Ott a Griff. És akkor most kell nekünk ide berakni a hésűt, meg a kaját. Felváltva jó ezt csinálni. Jó, és akkor most le lehet szedni, ugye? Őt még meg kell kajáltatni. Őt meg kell keffenteni. A jó értelemben. És csak most kidobtak nekünk egy csomó cuccot, jó? Oké. És mindenki lavol, mindenki szeret, a griffot játszik, a madár meg megy. A béka meg itt ül. Szuper. Azt mondja, hogy ezzel meg vagyunk, akkor... Ezt vissza kéne tenni. Tehát mi volt? Ezt vettük el innen, meg a Wingardium Leviosa-t, így van. Map. World Map, és itt kéne nekünk eljutni, ugye megszerezni azokat a field guide-okat. Nem Hogsmeade. Hogwartsban van. Ez az egy ilyen állattartó szoba van csak. Nekem van 2 a 3-ból. Gondolom 3 lesz. Hát Exterion megfogtál a kérdéseddel. Úgyhogy fogalmam sincs. Nem tudom megmondani. Én nem is tudtam, hogy lesz több állattartó szoba. Én azt hittem, ez az egy van. Nekem még csak ez van. Ez egészen biztos. Revelio. Nem, lefelé kell menni. Nem? Itt lefelé. Valahol. Vagy fölfelé? Ja, aha. Aha. Oké. Díjkat küldiket. Nekem most még nem adott, de múltkor adott egyet, akkor meg is csináltuk ezt a Beast, ezt a szobát. De ezeket csinálom. Múltkor megcsináltunk egy csobót, azért is terveztem a növényeket, tudom, ami kell ahhoz, hogy beindítsuk őket. Tegnap csináltam egy csomót egyébként. Ugye az, amiatt tudok még több itemet magammal cipelni, ugye? Talán. Jaj, ne!
may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Aha, abból csináltam tegnap. Szerintem egészen sok 5-öt vagy 6-ot is megcsináltam, tehát csak elfogyott nálam, tudod, elfogyott tőlem az a levél, ami kell ahhoz, hogy ezeket meg lehessen nyitni. De egyébként csinálgatom persze. Még ez a lift is jól néz ki. So this is the underground harbor. Ez mi? De szereti a játék ezt a kacsázós dolgot? Valamelyik fejlesztő nagyon szerethette. Köszi. The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Na lássuk. Oké. Ezzel meg vagyunk. Pam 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 pam. Érdekes egyébként, hogy így nézegettem a trófalistát a játéknak, és hogy ugye egészen sokan nem viszik végig a játékot, vagy csak nem jutottak még el a végére úgy, ahogy én. Gondolom, még nagyon sokan kalandozgatnak. Úgyhogy ez is azt jelzi, hogy valószínűleg a legtöbb player most éppen azon dolgozik. Tudjátok, hogy mindent összeszedjen, és ez nem csak a PlayStation trofik között, hanem Steamen is hasonló a helyzet. Szerintem a legtöbb embernél sikerült elérni a játéknak azt, hogy akarjon mindent összeszedni, és ez amúgy nagyon nagy siker szerintem, mert ezt azért kevés játék tudja elérni. Azért a mai játékosok azok már nagyon, tehát nem nagyon szeretnek túl sok időt eltölteni egy játékkal, mert nagyon sok játék jelenik meg, és akkor sietni kell. Most is itt az Atomic Hearts, úgyhogy most ezt azt kéne nyomni, mert ugye az most már megjelent, és akkor ezt most félre kéne dobni. Na de azért úgy látszik, hogy ennél a játéknál azért bőven sikerült elérni a játéknak azt, hogy az emberek akarjanak itt sok mindent megszerezni, meg megnézni. Get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Nem egy perc megszerezni minden Gwent kártyát, igen. Az jó sok idő volt tényleg. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Csak az Assassin's Creed Odyssey-t akartad kipatinázni? Az viszont kemény dolog. Az viszont kemény, az Assassin's Creed Odyssey. Tehát ott aztán tényleg gyűjts össze mindent, csinálj meg mindent, legyél te a legjobb, és minden egyéb. Szóval azért az valahol irgalmatlan kemény. Az AC. Tudom, nem is sikerült, hát ez az... A quiz sounds like fun. Splendid. Just a few questions. Homéroszi munka, az biztos, igen. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Nem emlékszem rá. Golden Snuggery vagy Golden Snidget? Ti erre emlékeztek? Milyen mágikus lényt használtak a Quidditchhez?
amikor még nem volt meg a cikesz. Tudjátok? The Golden Snidget. The Snake Bird. The Golden Snidget. Correct. Oh. The Snidget was first introduced to Quidditch Igazatok in volt. 1269 by a wizard named Barbarous Brown. 1969-ben. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is Snitch a cikesz angolul. liquid luck? Ezt nem is tudtam. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Rendesen belekérdez amúgy. Mit tudom én? Egyik se is. A Felix Felicis talán lehet, hogy az első. Szerintem. Na, én is azt, hogyha most nem is lett volna a hint, én is azt nyomtam volna. Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers. 6. részben volt. Fú, srácok. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Founders relics. A Horcrux, nem? Nem a Horcrux. Deathly Hallows. De el kéne olvasni a könyveket amúgy. Szerintetek? Hány halálerekéje van? Ó, tényleg? The Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Zoltán, nagyon szépen köszönöm. Wow. Wow. Óriási lexikális tudásod van egyébként ehhez a Harry Potterben. Nekem ezek egyáltalán nincsenek, meghallod. Which ball in the Quidditch is the largest? The bludger. Biztos, hogy nem a snitch. A bludger, nem? Évente olvassák, megjegyzik. Egyébként az a durva, hogy attól függ, mennyire mély. Memory is good. Az biztos, Zoltán. Ha így nem is vagy HP fanatikus. Quaffle. Quaff. The Quaffle. That's right. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Polyjuice potion allows the drinker to change species. Ez true, nem? Hiszen benne van a nevében is. Mintha a polimorfot mondanánk. Az, ami le akar lökni a seprűről? Igen, az a nagy. Azt hiszem a filmben barna színű volt. Igen is, meg nem is. Én true-t mondok. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this is Ebben igazad van, Hermione fél macska I'll lett. put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Mert hogyha én tovább kérdezgetem, akkor alapvetően valami történik szerintetek? Lehet, hogy tovább kéne kérdezgetni, nem? Ha már most így ennyire benne vagyunk. Csináljuk meg, nem? Csináljuk. I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? The Wizard Council. The Wizards' Council. That's correct. The Wizards'
Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to Az jó lenne, hogy hány köbméter termelnek, igen. Which dragon breed is the smallest? Ez biztos, hogy nem. Fú. The Peruvian Vipertooth. Brilliant! Oh. Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Woodcraft. Ezt el is mondták már. Hengist of Woodcroft. That's right! Ezt el is mondták. It is believed that Hengist used the Three Broomsticks Inn as his home. The hide behind Szerencsére ez már megvolt. was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? What was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? Hát ezt mit tudom én? Hát... Alapután bejöhetsz, nála cinegére, agazzica az egére, kus. 3-asra szavazni, de 100% tipp. Én csak valódi kereszt. Nézzük a 3-as. While the hide behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a lethifold? Patronus charm. The Patronus charm. Well done. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Mennyire sok mindennek lehet már itt tudni The egyébként. law of elemental transfiguration. Gamp. Evangeline or... De ismerős ez a Gamp. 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 That's it. Oh, One of the principal ez talán elhangzott egy pár beszédben egyébként. cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Never tickle a sleeping dragon. Never tickle a sleeping dragon. Correct. Igen. Ezt az elején el is The mondták. Hogwarts motto is Draco Dormiens Nunquam Titilandus. Azaz. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? Hát mit tudom én? Basiliszkusz, szerintem az elég gyakran rakja, nem? Ashwinder, Runespore. Húsvéti nyúl. Ez? The Runespore. That's right. According to parcel mouths, each of the rune's paws' 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny's School of Witchcraft and Wizardry located? Micsoda? Where is the School of Witchcraft and Wizardry located? Itt. Mount Greylock. Well done. The American school was founded in the 17th century. És ezt is elmondták egy pár beszédben, még a játék legelején. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Ez. Amatentia. That's the answer. Amatentia smells differently to every person, according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Menjünk tovább, nem? Hát ha már most belekezdtünk. Most teszi fel a legnehezebb kérdéseket, eddig easy peasy volt, értitek? Eddig csak úgy megválaszolgattuk. I'm ready. Give me your worst. Wonderful. I do admire your thirst for knowledge. Emmerich the Evil was killed in a duel against whom? Egbert. Ezt el is mondták. That's right. Emmerich
gained notoriety for terrorizing villages in the south of England during the Middle Ages. 20%-os kopat kapunk a végén. Remélem. If a chaser keeps their hand on the quaffle as it goes through the goal, what foul are they committing? If a cheeser keeps their hand on the quaffle, it goes through the goal. What fool are they committing? Nem értek én a Quidditchhez. Nem értek a Quidditchhez, az a baj. Wizarding World oldalán. Ez már focibérú vizsgakérdés. Hát tényleg egyébként. Tippem 2. Jó. Ott a pont. 10 pont exteri annak. Knock the other team's keeper away from the goals so that a third chaser can score. A bite from a mackled malaclaw has the unusual side effect of causing what? Szerencsétlenség. Bad luck. Ott van. Bad luck. Correct. Native to Ezt is elmondták. The effects of a malaclaw's bite can last up to a week. Csak a zsákolásból gondoltam. Igazad van. Micsoda? Egy könnyű kérdés után mindig jön egy retteltes. What plant? Street stink sap. Ez biztos, hogy nem. Vagy a 3-as, vagy az 1-es. Mimbleless Mimbletonia. Correct. The Mimbleless Mimbletonia. Jézus Mária, holnap kitöltök egy 5-ös lottót. As a defensive mechanism when touched. The Pepper Up potion evolved from a remedy created by which 12th century wizard? Igen. Igen. Flaxweed, az a húsevő? Várjál, nem. Növénye volt. Igen. Tényleg. Baszki, tényleg. The Pepper Up potion evolved from remedy created a witch. Ezt elmondták egyébként órán. Szerintem. Nekem ez nem ismerős, ez viszont ismerős. Linford of Stinchcombe. Very good. Centuries later, ezeket mind elmondták órákon amúgy. Oda kell figyelni. Legközelebb nagyon odafigyelünk már. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? A single slipper. A single slipper. That's correct. Így van. The story was created by Beedle the Bard, but there are a few versions. I won't spoil what the slipper was for if you haven't read it recently. The Snallygaster is native to which region of the world? Észak-Amerika. Észak-Amerika. North America. That's right. Ezt is mondták. Reptile is a distant relative of the Occamy and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who is the Muggle knight featured in the Fountain of Fair Fortune? Ilyen hülye neve van. Luckless, azt hiszem. Nem Lancelot, Luckless. Sir Luckless. Correct. Azaz. The three witches in the story Azaz. Asha, Altheda and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's largest kelpie is also known by what other Loch Nessi szörny. A Loch Nessi szörny. Ott van. The Loch Ness Monster. Igen. Legnagyobb kelpie. Ez meg a Witcher könyvekben is benne volt, az a durva, srácok. Ezt a Witcher könyvekből tudom. Who was the first minister for magic? Gamp. Nem? De Gamp. Tudja, hogy Gamp. Ulick Gamp. Yes. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. Igen, talált egy másik kockát is csak. You've answered all of my questions. It's nice to know there's another student who appreciates the value of knowledge. I'm frankly astonished by how well you did. You have a talent for trivia. Thank you for humoring me by participating. I had a splendid time. De valamit adjál. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Kaptuk egy csomó pósot, jó. Hál' Istennek. Azt hittem, hogy semmit. Revelio. Jó. Ez nagyon jó volt ez a kérdezfelelek cucc. Egyet elrontottunk egyébként, de vagy 15 kérdést feltett. Minimum.
Sőt, nem is 15-öt, vagy 30-at feltett szerintem, és abból egyet rontottunk, azért 30-ból 29 egyenes felvételi. Nagyon jók vagyunk, király. Köszi srácok a rengeteg helpet. Ezt jól kifundáltuk. Hogy neki avadát. Az kemény lenne, hogy tök jót beszélgetünk. Meg a szerencsés tippeket át, hogy mondjuk azt is igen. Na, tök jó, hogy így van a töltőképernyő egyébként megoldva. Minden ajtó mögött van egy kis töltőképernyő, így nem érződik töltőképernyőnek a töltőképernyő. Utás. Ott egy szisza. Van már Friendly Fire Off mod PC? Én a Naked modot várnám PC-re, mert ugye minden játéknak megcsinálják a Naked modját, hát csak lehet itt is Naked bedömni, nem? Vagy mondjuk, ha belemoddolnák Harryt egy az egyben. Sebastian adott egy új küldetést. Elnézést. De jó sikerült belevándorolni ebbe a betegséges spirálba, ez annyira király. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an volt már ekkor egyáltalán? Volt Azkaban, Exterion, voltunk is ott. Te is voltál már ott. Főküldetésben elvisznek az Azkabanba. Anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Még nem voltam, de kösz. Az lehetetlen Exterion. Hát, hogyha a második trialt megcsináltad, akkor kellett, hogy legyél. Hát az főküldetés. A főküldetésnek az egyik első-második főküldetés. Vagy lehet, hogy lehet fordítva csinálni a küldetéseket, mert akkor viszont az erős spoiler, de sorry. Nem voltál még ott, ahol Figgel... érdekes. Érdekes. Egy lepke. Úristen, milyen hülye fejet vágott a karakterünk. Mondjuk annyiból baj, The Spellmaster, az összes, elnézést, az összes spellt megszereztük leszámítva a körzöket. Whether puzzle solution the harm is knickknacks. Bocsi. A gyépéskedésért. Tegyük már ide ezt a köcsögöt. Tehát ezt a kupát, úgy értem. Kérem vissza az érmeimet, Jákok. Annyira menő ez a kabát rajtunk, srácok. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacula. Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to an ex-aura in Upper Hogsfield connected in any way to Professor Fig? I can't begin to imagine what that was about. Not at all. I was merely interested de in bénálhat csinálod. program. I saw Professor Sharp's aura badge and was intrigued. I see.
I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. You are dismissed. Okay. Challenge accepted. Akkor lesz belőle egy hordó. Ha! Mi szétrobbantunk, tök jó. Másnapok című filmet, ha tudjuk. Gyöpös. Quest. És akkor beszéljünk a sráccal. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Gobbledygook. Érdekes. You're here. Sebastiannak egyébként a legjobb a melléküldetése, a legjobb mind közül. Best of legjobb melléküldetés. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Menjünk. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Nem nézed majd később, cső. Szia, Exterion, köszönöm, benéztél. There he is. Good luck. Na, győzzük meg. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Baromi érdekes az ő álláspontja, meg beszéde. Fura. Nem tudom, hogy rámentek erre, de lehet, hogy tényleg kiérződik belőle, hogy Voldemortnak lesz majd a rokona. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again.
You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't... Revelio! Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You Confringo! practically begged. It wasn't you who told me what I knew. Revelio! Something's happening. I hope we're ready for this. Ezt még kinyithatom? Megvárnak szerintetek? Nem, mennek tovább. Menjünk mi is. Dark, ominous corridors. My favorite. Lumos. No comment. Looks like a locked door. We may want to look around. Ugye a script, igen. Revelio! Ezt meg össze kellene rakni? Aha. The rubble formed a relief of a person facing a snake. Lumos. Must be the voice I hear. A journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Ő is. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak past the tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Jaj, de jól néz ki. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Never mind. Revelio! There's no clear way forward. Confringo! Like a maze. Revelio! Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. Csinálhatjuk azt, hogy gyújtogatjuk a... And there's more than one gate ahead. Confringo! És akkor látni fogjuk, hogy merre jöttünk. Lumos. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this Confringo! Nem láttam, hogy mit kell megnyomni, nem volt felkapcsolva a lámpa. rather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze Revelio. designed by Salazar Slytherin. All the gates have symbols, and there are symbols on the dial. Minden kapunak van... Aha.
Nem egyértelmű számomra, hogy mit kéne itt csinálni ezzel. Nézzük meg. Itt vannak jelek? Nem. Nem. Rotate lower dial. Mind a kettőt lehet egyébként mozgatni. Nem. Mi van? Lumos. Ja, meg itt van felrajzolva. Istenem, de hülye vagyok. Itt van. Az alsó ez a Z betű. A felső meg valami farkasmacska. Aha. Fú, ezt teljesen túlbonyolítottam. Én azt hittem, hogy itt majd valami kattanást kell hallanom, és az jelzi. De nem is tudom, hogy miért gondoltam ilyen hülyeségre. Sokkal egyszerűbb volt, mint amire én gondoltam. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. Aha. Egy háromszög. És hiszem, hogy hármas. We've got more to solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. És ez hol van a tekerentyű? Ja, mindig azt a tekerentyűt kéne nyomatni? Aha. Nem, ez most nem. Perhaps the symbols on another gate will match the dial. Vagy le kell tenni a lumoszt hozzá, hogy meg tudjam fogni. Nem, ott van egy. Csak eljöttem mellette már kétszer. Itt van egy, csak már többször eljöttem mellette. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. Nem ez az? Nem jól csináltam. Lumos. Várjunk csak. Na még egyszer. There may be a different set of symbols for each. Mi a ló pikula van? Ez balra néz. És ez az a háromszög szerintem. Nem, valamit nem jól csinálok. Hát bakker. Hát van ez a szar. Azt ki is, és ez az alján lehet, hogy nem az, amire én gondolok, ez nem a háromszög. Hát akkor mi az?
Van egy sárkányfestmény. Lehet, hogy ez nem egy háromszög, csak én gondolom annak. Jaj. De halljátok, egyiket se fogadja el. De hülye vagyok, ez nem azt nyitja, ez itt ezt nyitja. De baszki. Akkor ez itt mit? Oh shit, de oh shit. Ja, hogy ennek a nyitója az nem elérhető. Hogy? Ja, értem, tehát ez itt ezt nyitja, mert mindig az ajtó mellett van. Aha. Ó, Istenem. Ez annyira jellemző rám, hogy mindig agyonig túl gondolom azokat a feladványokat, ami amúgy egyáltalán nem olyan bonyolult. Biztos voltam benne, hogy én nézek be valamit egyébként. És ez mindig így szokott lenni, a legegyszerűbb feladványokat egyszerűen mintha nem menne. Ominous, your aunt wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. És itt kéne, hogy legyen valahol egy ajtó. Itt nincs ugyan. Vagy ez itt azt nyitja. Na várjál, hogy van ez? Hogyha ide én feljövök, és ide kilukadok, akkor ide jövök le. Another welcoming sort, was he? Aha. Értem. Többiek már ott álltak. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. Nagyon király ez a dungeon crawlerezés itt, komolyan mondom. Tiszta retro. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. És közben mondják neki, hogy itt már nem állhatsz meg. I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Ominous. Crucio. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. De jól néz ki. Ez mi? Where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Han Solo lefagyasztva. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Kérdezd meg inkább te haverod. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different.
Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. Valakire rá kell kasztolnunk. Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. Hoppá. I think I can cast it if I have to. Kasztold rám, én kibírok mindent. Megtanulom is. Mutasd meg, hogy működik. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Fú, meg lesz az első sötét varázslatunk. Beceneve nyúzó. Na, kasztold rám. Kőből vagyok. Kemény vagyok, mint a kátszéle. Ennyi, fel is álltunk. Mennyire királyul nézett, hogy így lefolyt. Are you all right? Hogyne? It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. Sebastian, Ominous. There's a book just here. Megvan. Found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. Hát azért csak tegyük már be a sötét varázslatot valahova, srácok. Hát azért olyan nincs, hogy nincs. Tehát mit tudom én? Ha valaminek a helyére tegyük már be. Mondjuk ennek a helyére. Vagy várjál, ezzel meg szoktunk oldani feladványokat. Megtaláltad a titkok spájzját. Ez behozom a suliba, apu 12-es. Ez a suliba például, igen. Ez itt a titkok kamrája egyébként, Zoltán? Szerintem ez még nem az. Vagy ez a titkok kamrája lenne? Bocsánat, srácok. Fú. Kegyetlen. Ez nem az. Jó. Oké. Már kezdtem itt örülni. Hogy ki van már dolgozva a szobája? De a mardekárja volt, igen. Igen. Csak megiszünk egy 100 éves sört. Mint a 100 éves tojás. 100 napos tojás, bocsánat. What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his art. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Itt tagazgattam a... Having professors as tagazgattam fel a parents diákjaim. habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Revelio. Csak szétnézünk itt. Nézzük csak meg. És ez már egy nagyon régi page. I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. I see a way out. Best news I've heard all day.
Baromi jól meg van írva. Nagyon jó. Nagyon jól meg van írva. Balazár hova tűnt Johnny és őké, igen. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Van unused talent pontunk. Nézzük csak meg azokat a talenteket. Dark Arts. Ezt még keményebbé lehet csinálni. És ez, mutasd. Defeating a curse and restore some your health. Na ez. Folyamatos HP töltés. Rámegyünk a Dark Arts-ra, amennyire csak lehet. Kurus jött eszembe. Egyetemen krinológia órán kipróbáltam az enyakkörvet magamon. Kutyasok, aha, azaz. Kértem a tanyát, hogy nyomja fel max feszültségre. Úristen. De ez nem volt nagyon durva, hallod? Ez bitang, ez pusztulatosan durvám. Begörcsözöm izmon tőle, de nem fájt. Hát elismerésem, hogy ezt így megcsináltad, az durva. Felüvöltett ilyettével, nem is csodálom, hallod. Hát azért az kegyetlen. Még ez jónak tűnik, ezt nyomjuk már el, úgy szoktam használni. Na, megvan az első Dark Arcunk, ami egyébként tök jó, srácok. Tök jó. Nézzünk questet, azt mondja The Lost Child. Talk to Poppy. Meet Nettie. Menjünk el Huxfieldbe. World map. A villanypásztor az kemény, Zoltán, azt én is kipróbáltam. Nem rápisilni, mint a nagyok, hanem egyszerűen csak annyi volt, hogy volt egy ilyen, tehát ugye a szülői házban egy fiatal husky került az udvarra, és hát a édesanyám vette, és ő mondta, hogy hát az a baj, hogy néha elszökik. Ugye a husky az nem egy jó házőrző, szeret menni, meg stb. De minden esetre egy villanypásztor tett, és hát fűnyírás közben sikerült hozzáérnem. Hát úgy meghozott, hogy csak néztem magam elé. Annyira fájt a kis ujjam tőle, pedig csak a kis ujjam ért hozzá. Hozzáteszem úgy, hogy egyébként pont sikerült úgy hozzáérnem, hogy a kesztyűn volt egy luk, és pont úgy hozzáért az ujjam. Azt nem nagyon lehetett élvezni, nekem sem. Bizsergett az ujjam, meg nem éreztem a kis ujjam egy ideig. Tehát olyan volt, mint egy idegen test lenne a kis ujjam. Mintha el lenne zsibbadva. És ég, igen, ég. Nagyon durván ég, úgyhogy hát a huskyt sikerült így udvaron belül tartani, utána miután megcsípte az orrát egyszer-kétszer, utána már rájött, hogy hajjaj. Ez nem biztos, hogy egy jó móka mondjuk oda dugdosni az orrom, oda, ahova nem kéne. Úgyhogy jó sokat nevettem rajta szegényen, mert ugye hát a kutya az olyan, főleg a kankutya, hogy olyan 3-4-szer megpróbálja a dolgokat. Tehát mit tudom én, szétrágja a cipőd, kikap, jó. Szétrágja még egyszer, kikap, jó. Harmadszorra már gondolkodik rajta, hogy szétrágja, de még szétrágja, és ha kikap, akkor már egyszerre nem megy oda. Na hát ugyanezt csinálja a villanypásztorral is, hogy azért párszor megcsípeti magát, mire rájön, hogy oké, ez így működik, és ezt így kár csinálni. Próbálkoztunk azzal egyébként, Zoltán, képzeld el, és nem működött jól. Tehát annyira egy robosztus, erős kankutya volt, hogy egyszerűen nem. Egyszerűen hiába csípte meg, ment tovább.
Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Kicsoda? I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Ki ölte meg a férjed? Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. Hát, az már akkor a collie, az már a border collie, azt hiszem az van akkor, gondolom. Nagyon okos kutyák egyébként. Nagyon szeretem őket. Rettentő okos kutyák, mert nagyon szeretnek dolgozni, ahogy látom rajtuk, hát juhászkutyák. Nagyon látszik rajtuk, hogy mindig mennének, mindig dolgoznának, és ha sajnos nincs mit csinálniuk, akkor lekötik magukat ugatásra, meg dolgok szétrágásával. Foglalkozós kutya, de nagyon, nagyon aranyosak, borzasztóan szeretem őket, meg szépek nagyon. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings. Ja, skót juhász, Ralph Collie. Oh! Az is szép kutya amúgy. Az is nagyon szép kutya. He was convinced that... Lomhábbak leszi, aha. Aha. Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. Oh. A miserable, awful creature. Vicious and murderous. Jó, megtaláljuk a fiad. Ezeket a melléküldetéseket egy picit, hogy nehezményezni szoktam a játéknak. Annyiból, hogy 5 éves diákként nem tudom, hogy ez hogyan illeszkedik ez így be, hogy most milyen... Na mindegy, jó van, nem akarok kötekedni a játékkal, ne értsetek félre. Nem akarom ezt bántani. De szerintem lehet, nem mindegy. Én más küldetéseket tettem volna, de szívem szerint. Adunk pár dolgot, mert ez így nem lesz jó. Jó. Egyetlen egy upgrade sem volt az utcok között, úgyhogy mehetünk tovább. Futunk. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the against Harlow that we need. We will need something more. Aha, itt egy field guide page. Igen, egyébként érdekes nekem is, tehát amit itt írsz is, tehát ilyen fura, hogy most akkor így menjek és akkor keresgessek embereket, de mindegy, nem akarom bántani a játékot ebből a szempontból, csak néha egy kicsit furcsálom, hogy ilyen tök random questeket így bedobál a játék, hogy ez mit tudom, menj ide, menj vissza. Meg így 5 éves diákként gyilkosságokkal összefűzött történetben nyomozunk. Na mindegy. Search. Most itt a csontváza. De jó. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Revelio. Hát én... Archie's footprints. He went this way. Ó! Átmentünk Gerádba. Nyomozunk. Witcher 3-nak a 100 órás gameplayből 80 órát ezzel töltünk. Faragolunk az erdőbe és nézegetjük a nyomokat. Igen, biztos olyan jó színeket ragasz. Igen. Képzelem, hogy mennyire komoly tapasztalatokkal rendelkezhetsz valószínűleg, hogyha még itt lenne
a sötét varázslatok kivédése tanár, akkor konkrétan leiskoláznánk a tudásunkkal. Hogy bocs haver, mi már gyilkosságokba nyomozunk, tehát itt nekem milyen kivédés. Na? Ja, és akkor így reagál rá, hogy why did you use that spell? Kész vagyunk. És ennyi, hogy why did you use that spell? Jó, hát mondjuk nem is gondoltam, hogy végedére küldi. Bocsánat. Archie's satchel. Why would he leave it behind? Nem lehet sajnos a pálcát így módosítani, mármint csak a kinézetét lehet. Na. Itt vannak gombuszkák, azokat ugye felvesszük, bár nem tudom mire jó. Ilyenből már 100 000 van nálam amúgy. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Mert csak most hetet összeszedtem. A fork in the road. We will need Revelio again. Revelio? Multiple sets of footprints. Hát ebben nem találjuk meg így. This is not good. They went this way. Endgame fele. Ó! Minden körzenemit egyszerre finishelted le egy... Hoppá, várjál csak. Ezt meg is tudjuk nézni. És akkor le is tudjuk fixálni, hogy ez fix tuti. Nézzük csak. Killing an enemy with other kills all curse enemies. Igazad van. Igen, egy avadával mindent lehet pucolni a játékteret. Mondjuk azért az már durva. Ott egy dragon. Thestral. De jó. Thestrals. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals. They are beautiful, they are not. I witnessed death when I was 9. So my first Thestral. Igen, egy elég komoly fidelity lesz amúgy tényleg. I found comfort in it. I still do. I think those of us. Csak. Nem brush. Hanem ez, és megpróbálom elfogni. Ó, és hagyja magát. Elfogtunk egy ilyet. Thestral. De jó. Haha! Annyira lehet örülni ezeknek az apró kis hülyeségeknek, srácok. El nem hinnétek. Barom jól működik. A Zeldában éreztem mindig ilyen kis pozitív örömöt minden hülyeség után. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Igen. Már szelid volt. Hát most még szelidebb lett. Eltettük tatyóba. Hopp. Ezt a kempet már kipucoltuk tegnap. Ha nem készült fel rá a küldetés. Még azt mondja, hogy itt jó, ezek fogva tartják, az mindenki ki van nyírva. Persze ide nem lehetett bejönni. Jó. Azt mondja, hogy menjünk akkor arra szerintem. Nagyon jó súlyulni. Itt nincs senki. Ő meg hát talál.
Ő egy assassin. Ne fordulj meg. Puk. Ott valaki be van rúgva. I know I'm not here. Oh, god damn it. Nem tudok betelni a játéknak a harcrendszerével. Nagyon jól sikerült. Egyszerűen nem tudok vele betelni. Annyira adrenalindús harcrendszert sikerült összetenni. És egész egyszerűen az a durva, hogy én soha életemben nem szerettem kombózni, és ezt mondtam tegnap is szerintem, hogy mégis eléri a játék, hogy kombózgassak. Mert így lesz látványos. Tök jó. Mindent tudok. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Aloha Mora. Aloha Mora. Hello, Archie! Mizu? A man called Harlow. A Rock and Roll-ában hívták Archie-nak egyébként, az egyik kedvenc karakterem. Nagyon bírtam, azt hiszem magyar néven Spiller volt a neve annak a filmnek. Hú, nagyon szeretem azt a filmet, majd napig is szívesen újra nézem. Goti verzióért fizetni 60 eurót. Az a helyzet, Zoltán, hogy hasonló lesz a játék életútja szerintem, mint az Elden Ring, hogy az első 3 hónapban, tehát egy pénzügyi negyedévben, sőt az nem is 3, hanem 4, nem, 3, tehát egy pénzügyi negyedében biztosan nem fogják leárazni. Most rettenetes mennyiségben fog eladni belőle a Warner, meg tudod, ez Warner. Tehát a Warner bármilyen az Arkham Knight-ot leárazták, de azért, mert a kutya nem vette. De ezt a játékot nagyon sokan veszik. Úgyhogy én inkább arra számítanék, hogy még fogják magukat, és még belesznak egy-két mikrotranszakciót, vagy valami pluszt még. Nem vagyok túl véleménnyel a Warnerről, elég sok ostobaságot csináltak már meg. Ahhoz, hogy én ebben különösebben higgyek, de ne legyen igazam. De igazából Zoltán, én azt mondom, hogy egyébként ha türelmes vagy, meg amúgy is van egy 100 000 játék, akkor simán ki lehet várni amúgy azt a pici időt, amíg az ember, tudom még, szerintem egy holiday-re, vagy egy summer sale-re biztos, hogy leárazzák. Aha, így van, pontosan ez, tehát így van max nyáron, tehát summer sale-en szerintem lesz egy 20%, igen, véleményem szerint is. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband. Van mit befejez gaming fronton, szerintem is. And thank you for bringing Szerintem is Zoltán, Archie rengeteg minden van. I can never repay the two of you for your kindness. Például nagyon szeretném majd megnézni ezt a
Atomic Heart-ot, ami megjelent. Csak annyira szeretem ezt a játékot, hogy nem akartam elhagyni. Pam, pam, pam. Challenge complete. Félsz, amit azt magadnak válkoztason belül, az jó. Arra tökéletes lesz. Protego shielding. Lehet rajtunk rendőrsapka. Ami szerintem gagyi, de mindegy. Top of the class cloak. Ó, várjál csak, kaptunk egy új cloakot. Na várjál, és az már nem néz ki rosszul, és ott viszont a hugrabugos jelvények rajta lesznek. Nézzük csak meg a gírnél. Jó ez a sárkánybőr egyébként, de nem a sál. Top of the class. Jaj, de jól néz ki. Muti? Ó, srácok. Na, hát ez jól néz ki. Hát ez jól néz ki, nagyon menő. Nagyon szép ruha. Jó, ez marad, ez most egy nagyon pici ideig maradni fog. Nézzük a questeket. Jött-e levél? Nem jött levél. Akkor viszont én amondó vagyok, hogy Gucci talár. Tényleg láttad a Gucci filmet egyébként? Zoltán. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Nem kapunk másik assignmentet, sajnos. Úgy tűnik. Aha. Úgy tűnik, hogy nem. Mom's Word. Tudod, melyik film? Nekem amúgy nem jött be. Szerintem amúgy nem jó. De természetesen ez is abszolút emberre vállalja, de nekem nem érte el azt a hatást, amit amúgy sokan mondogattak, hogy majd itt úristen, micsoda elképesztő történetet mesél el, mert nem mesélt el olyan elképesztő történetet, mint amit sokan pedzegettek, hogy hú, de jó lesz. Egy sima, átlagos film, amellett meg szerintem nem használtak elég forrást. Na, Sebastian Shadow, vele akartunk... Elnézést. Vele akartunk beszélni. Menjünk akkor le a Roxfordba. Nem? De. Astronomy Wing. Azon belül pedig hol vagy pontosan? Itt. Itt természetesen a sötét varázslatok kivédése tanteremnél. Hol máshol legyeskednénk egyébként, mintha nem ott. Jaj, itt lent. Jaj, tényleg itt lent. Ó. Itt lent találkozunk, persze, ez itt a rejtett rész. De jó, be van bagolva a ruhánk. Gyönyörű. Agyonig összegyűrődve. Jó, mindegy, ez ilyen. Van itt bármi még? Nincs, mert csak ő vele lehet. Várjunk csak, ez micsoda? Ez most még semmi. Dumcsizunk. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time.
He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. No. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. De szerintem vonjuk be, nem? We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. No. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Mi történt velük? I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Oh. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Ó, fél tőle nagyon. Igen, Sebastiannak reményt ad ez egyébként, ez a varázskönyv. Anya neve Mary Curris. Igen? Reményt ad Sebastiannak, az a helyzet. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Ennyi? Ha lényegében ez most ennyi. Igen, majd várjuk a bagyot, amit Sebastiantól kapunk, ami most egyelőre még nem érkezik. Amíg Sebastian ír nekünk egy e-mailt, addig én azt mondom, hogy a World Map-en nézzünk, sőt, nem is a World Map-en, várjunk csak. Fokozatosan forralni a békát a vízben, így van, így van, így van, így van. Így van. Úgy kell megszúrni az állatot, hogy ne tudja, ne lássa a kést, igen. Room of Requirement-ben szerintem én most születelek egy jó nagyot. Féltek, még 25-öt szedtem le, már most összesen 50 van nálam. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy az összeset meg tudjuk csinálni. Az összes Merlin Trial-t. Legalábbis én ebben bízom, aztán majd mindjárt pofára esünk, hogy dehogy. Fluxweed Stem. Oké.
Tam. Igen, addig el kéne magunkat foglalni valamivel. Várjunk csak, de mivel foglaljuk el magunkat? Lehet, hogy questet kéne csinálni. Igen, csináljunk questet. Beszéljünk Netivel, úgyis vele csináltunk az előbb egy kört, és most ezt a két költést megpróbálom így felváltva csinálni. Ő Neti? Aha. Library Annex. Egyébként szerintem majd PC lesz ilyen mod, amit most te mondtál, ilyen megkissék automata, meg ilyenek, krumplis pultokra, igen. Szerintem majd lesz amúgy. Én a PC-seket nem féltem. Ezért szép a PC gaming. Ugye azt is megoldották már a God of War, ugye a 2018-as God of War esetében, hogy felcserélték a két szereplőt, tehát Atreus-t irányítod, és Kratos ül Atreus hátán, meg amikor mászik, meg ilyenek, tehát Isten császár. McGonagall, azaz. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. Gondnokságot Kratos, agyamuk tényleg olyan volt. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must My not little gazelle. meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. Oh. And it is in my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now. Much to my mother's chagrin. That is how I managed úgy to néz ki spy on Zoltán, Dr. igen. Harlow. Igen. Hogy lettél animágus? Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. That's incredible. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Hogy Mother nem lesz az Gryffindor rossz lánya. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Szerintem anyukádnak igaza van. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not.
Igen, szerencsére nem siránkoznak így egyébként. Kiakadnék rajta. Igen. Itt örülnék meg. Akkor majd te is küldesz egy e-mailt? Igen, majd ő is küld nekünk egy, és nem is e-mailt, hanem ugye egy postát. Jó, akkor nézzük a sárkányos cuccot. Talk to Papé. Ha jól látom, ő már nyilván kint lesz. Ha ő már Hogsmeade-ben van. Egészen pontosan ott, akkor ide jövünk. Bravo. Nagyon jó egyébként, hogy ennyire rövidek a töltőképernyők, ez tök jó, hogy így megcsinálták normálisan. Nagyon király. Tök jól néz ki egyébként ez a téli Hogsmeade is. Gyerünk csak. Ez itt valahol lent van. Lehet, hogy akkor ide... Aha, itt kell bemenni, jó? Aha, itt van a kricsmiben. Nincs answer for the butterflies. Mondjad, papi. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Oh. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. Egyébként ott ezeket a hosszú töltőképernyőket legalább kitöltötték szépen tényleg a Mass Effect 1-ben, hogy álltatok a liftben, és akkor szépen meghallgattuk, hogy mi történik a világban. Kicsit furcsa is volt nekem, amikor PS5-re ugye megjelent a Legendary Edition, és ugye nem 90 másodperc volt egy töltés, hanem körülbelül 6-7, és a hírnek az első mondatát tudtam meghallgatni, mire már ugye fel is értünk. Picit így viszont hiányzott, hogy nem hallgathatom a híreket, olyan nem volt rossz. Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after ez alapvetően is újra kire... Igen. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Akkor most mindenkitől azt várjuk, hogy e-maileket írogasson nekünk. Hát jó. Oké. HD raktam fel PC-n, és ott 10 másodperc volt. Hát igen. Nem SSD raktad föl, vagy HDD-n? Az a sweet spot idő, igen. Mert még a régi PS3-as HDD hú de lassú volt, azt a mindenit neki még a shopot is alig bírta tekerni, halljátok. Fú, de kegyetlen volt. Jaj, de utáltam. Még arra is kevés volt egyébként maga a HDD 15 éves 1 terás. Fú, és az még megy. Fogadni mernék, hogy az még megy. Bírja még. Nekem is van egyébként egy ilyen, az nem 15 éves, az 11 éves. Itt van rajta egy csomó minden egyébként. De még mindig megy. És semmi baja tényleg, tehát ilyen döbbenet. Quest. Conjuration Spellcraft. Yeah. Go where the first create was spotted. De sok szar quest van itt, srácok. Annyira nem csípem egyébként, nem béna questek vannak amúgy a játékban, rettenetesen bénák a mellékküldetések, nagyon élvezhetetlenül
ostoba küldetéseket tettek be a játékba, ami nem igazán jön be nekem. Nekem van egy SSD-m, ami 10 éves, több mint 10 éves. 40 gigás, ugye akkor még az nagynak számított, nagyon menőnek. És ilyen szilikon bevonatos. És akkor ugye az volt a menő. Szilikon bevonatos legyen az SSD. Mintha bárki fogdosna, egyébként életemben nem fogtam meg. Akkor, amikor betettem, meg amikor a gépet átépítettem, nagyjából ennyi. Úgy nagyjából 2-3-szor volt a kezemben összesen. De hát tök jó, hogy szilikonos. Ezért megérte ráfizetni egy valak pénzt. Hát miután már sérült volt. Igen. Igen. Na, ezzel mit kell csinálni? Nem a Crucio-t kell vele csinálni. Nem Bombarda. Nem Dependo. Wingardium nem. Reparo nem. Akkor mit csináljunk vele? Várjál? Aha. Ide kell hozni? Jaj, de cuki. Ide kell hozni a... ide kell hozni a lepkéket. Oh. De hova? Ott van még egy. Négy éves és külső filmnézős a SSD. Aha. Mondjuk az nem rossz. Nekem az M.2-es SSD-k most nagyon bejöttek egyébként. Határozottan stabilnek és rettentően gyorsnak érzem őket. Nagyon-nagyon jól működnek amúgy szerintem. Jó helyen is van. Ahogy néztem, hűtést is kapja. Gyönyörű szépen, tehát nem tud szétforni az alaplapon. Úgyhogy nekem az M.2-esek nagyon bejöttek. Annak nagyon örültem egyébként, hogy ezt bevezették, ezt a technológiát. Ez tök jó volt. 256-os kapta a C-t. Elég egy-két játékra. Persze, simán. Munkagépre pont elég. Simán. Bőven elég. Egyébként én sem vittem túlságosan túlzásba a márkáit egyébként ennek az SSD-zésnek. Tehát például itt nem is tudom, mik vannak. Várjál. Itt nem tudsz feljönni? De. Itt időben Samsung SSD-m volt, ugye az, ami már 11 éves. De utána már nem igazán foglalkoztam a márkával. Azt néztem, hogy M.2-es legyen, nagyon erős legyen. Nagyjából ennyi. Ennyit tartottam szem előtt. De nekem viszont kellett az 1 tera. Tehát például a videóvágáshoz mindenképpen kell az 1 tera. 256-tal megpusztulnék sajnos. Oda nem elég. Főleg, hogyha 4K-s videókról beszélünk, csak maga a felvételek is. Ugye óriási nagyok, hát ehhez a játékhoz is már majdnem 500 gigányi felvétel van lerögzítve. Ugye a 4K-ban rögzítés az rettenetesen nagy helyigényű. Úgyhogy nekem kellett egy meg egy 2 terás. És minél gyorsabb legyen, mert vágáshoz nagyon kell a gyorsaság, meg nyilván a VGA-nak is jónak kell lenni, ez egyértelmű. De ott az SSD is nagyon sokat számít. 2 teres Max Tort, mikor már felvásárolhat a Samsung. Aha. Wingardium Leviosa. Ezzel meg lehet emelni eme gömböt. És mit csináljak én eme gömbbel? Hova rakjam én ezt a gömböt?
Vizsgáljuk meg. Lehet, hogy először levitálni kéne. Nem levitál. Most meg legurul. Igen. És hova? Aha, nem, itt vissza is. Várjál. Lehet, hogy oda kell... Ja, oda kell levinni. Shit. Most látom. Baromi jó ez a hegetű szóló egyébként, ami most megy. Itt a fülemen. Nagyon-nagyon tetszik. Borzasztóan jók a zenéi játéknak. Egyszerűen nem térek napirendre, mennyire jól meg van ezt csinálva. Az úgy gyorsabb és nem fagyogat. Igen. Tényleg a fagyás az még gázos volt egyébként, igen. Még arra is figyelni kellett, hogy ne fagyogasson, mert képes volt rá, igen. Na, ugorj le. Oda úgyis bemegy be magától, nem? De. Yes. Jó. Megvan. Oké. Na srácok, viszont én amondó vagyok, hogy mára nekem ennyi fért bele. Így is már kezd rajtam elhatalmasodni a folyamatos kökögés, úgyhogy megyek, pihenek egyet. Nem hallgattam bele a soundtrackbe, de gondolom felér a Jeremy Soulsféle HP játékzenéke, simán felér vele Zoltán, sőt, túl is szárnyalja azt. Nagyon jó lett a játéknak a zenéje, tényleg szinte már a filmeket megszégyenítően hangulatos és zseniális zenék vannak a játékhoz megírva, úgyhogy nagyon jók lettek. Köszönöm nektek a figyelmet, srácok, holnap nem lesz stream, lesz egy családi rendezvény, amit én részt fogok venni, de csütörtökön lesz stream, ugyanígy egy random stream, egy picit rövidebb, 3-4-6-kor kezdek, és akkor kb. 8-ig tart. Köszönöm szépen nektek a figyelmet, legyetek jók, ha tudtok, csütörtökön találkozunk, jó éjszakát, sziasztok srácok, hello!